Hallod, mondtam, hogy a tüskét nem kell lövelni. Hol hagyta rajta a tüskét? A tenyeremnél. Hát ennek olyat oda baszok, hogy ez beleszakad a segbe. Tüskét rajta hagyta, te mondtad. Ó, Istenem. Én meg a hasam várja. Haladjátok, majd én nyugodjon. Tisztántak. Figyeljetek, tisztelt vadásztársak. Nagyon nagy öröm ért engemet, hogy az első gelle vadászatotokon engem illetett meg az a lehetőség, hogy felavassalak benneteket gelle vadásszá. Vadászatotok során arra kérlek benneteket mindig, hogy óvjátok, védjétek a vadat, mivel hogy a vad az életét adta a ti szórakozásotoknak, és arra törekedjetek, hogy a vadászataitok során mindig a leghamarabb és a leghumánosabban oltsátok ki az életét. Én azt kívánom nektek, itt a Nagykörösi Kinizsi Vadásztársaság vadászmestereként, hogy a vadászataitok során annyi öröm érjen, ahány csepp víz lefolyik a Tiszán, és annyi bánat érjen, ahány csepp pálinka megmarad abba a pohárba, amit most itt nem soká kiürítünk. Jó? Attila, engedd meg, hogy akkor én tégedet a Nagykörösi Kinizsi Vadásztársaság vadászmestereként gelle vadásszá avassalak. Köszönöm. Csabi, engedd meg te is, hogy a Nagykörösi Kinizsi Vadásztársaság vadászmestereként tégedet a gelle vadásszá